Régóta szerepel az unokázás a csalók repertoárján. A módszer lényege, hogy a kiszemelt idős áldozatokkal megpróbálják elhitetni, hogy az unokájuk hívja őket, aki bajba került, ezért sürgősen pénzre van szüksége. Mindenki számára fontos, hogy figyelmeztesse idős rokonait, ismerőseit, ne dőljenek be a telefonos átveréseknek. Valaki telefonált, azt mondta, az unokám bajba került, pénz kell neki, sok pénz, érteljön most azonnal. Még szerencse, hogy eszembe jutott, hogy nincs is unokám. Micsoda vircsapt. Szerencsére a szomszédok Janka nénije még időben kapcsolt. Nem mindenki ilyen szerencsés azonban, az elmúlt időszakban igencsak elszaporodtak az úgynevezett unokázós csalások. Ezek a bűnözők szinte minden esetben vezetékes telefonon csörgetnek, és jellemzően az esti órákban. Elsősorban az idős 70-es, 80-as és 90-es éveikben járó egyedül élő emberek a célpontjaik. Ring, ring. Szia, Nagyi, én vagyok az unokád. Te vagy az? Miért ilyen furcsa a hangod? Hát, hogy jobban... balesetem volt. Most akkor Lacika vagy, vagy a Robika vagy? Robi. Robika, sose szoktál hívni? Akkor a Laci. Robika, mit keresel te éjjel az utcán egyedül 5 évesen? Anyádék hol vannak? Hányszor mondtam, hogy ne hagyd neki időt? Ez nem Barkóba! Kezdjük újra! A Nemzeti Bűnmegelőzési Tanács humorral fűszerezett videója szerint így gyakorolják a csalók a bűntény elkövetését. Kiszemelt áldozatuk hozzátartozójának, legtöbbször unokájának adják ki magukat, vagy azt mondják, hogy a megbízásukból telefonálnak. Azt állítják, hogy az unoka valamilyen bajba került és sürgősen pénzre van szüksége. Mivel közvetlen találkozáskor könnyen kiderülne, hogy nem ő az unoka, valamilyen akadályra hivatkozva a bűnöző valakit elküld a pénzért, esetleg ékszerekért. A jó hiszemű áldozat pedig sokszor gond nélkül át is adja ezeket neki. Mivel az ilyenfajta átverés egyre gyakoribb, így nem árt az óvatosság. A csalók már készülnek. Készüljön fel ön is! Ebben segít nekünk dr. Kovács Attila, a Megyei Rendőrfőkapitányság bűnmegelőzési osztályának vezetője. Jó estét kívánok! Jó estét kívánok! Hát azért a bejátszásból kiderül, hogy nem egy új keletű ötletről van itt szó, itt nagyon régóta használják már ezt a módszert a bűnözők. Milyen tendenciát lehet ebben megfigyelni? Hát igen, ez nem mostani keletű, ez korábban is volt már. 2018-as adatot tudok mondani, hogy 2018-ban itt Szabolcs-Szatmár-Bereg megyében 18 ilyen jellegű jogsértést próbáltak elkövetni az elkövetők, ebből egyébként 4 volt befejezett is, tehát átadásra került pénz vagy ékszer. A tavalyi évben egy elég komoly egy ilyen tájékoztató kampány indult a rendőrség részéről, megyei főkapitányságunk részéről is, és valamennyi kapitányság részéről, és tavaly csak egyetlen egy ilyen bűncselekmény regisztrált a rendőrség a mi megyékben. Elég komoly munka van mögötte, nem kizárólag rendőrségi része van, túl azon, hogy a rendőrök elmennek előadást tartani, de megpróbáljuk bevonni a polgárőrséget, a védőnői szolgálatot, postásoknak tartunk előadást arról, hogyha kimennek kézbesítőként a nyugdíjasok körébe, akkor miről beszélhetnek ezzel kapcsolatban, tehát próbáljuk több féle módon is megszólítani a szépkorúakat, illetve az unokák részéről is teszünk egyfajta próbálkozást, középiskolákban tartunk előadásokat, hogy a középiskolások maguk hívják fel, ugye a nagyinak vagy a nagypapának a figyelmét arra, hogy ilyen bűncselekmény is van, és hogy mit lehet tenni annak érdekében, hogy senki ne legyen ilyen cselekménynek az áldozata. Mik azok a jó tanácsok, amivel ilyenkor ellátják az idős embereket? De mindenféleképpen azt kell tudni, hogy életszerűtlen az a helyzet, hogy valaki közlekedési baleset okozója mondjuk telefonál este 9-kor, 10-kor, és akkor úgy próbálják elintézni a helyszínen, hogy nagy összegű pénzt adnak át, vagy ha van egy tartozásra, ez is előfordul az unokának, a feltételezett unokának, és ezt éjszaka akarják megoldani. A legfontosabb az információ áramlás. Ugye azt kell tudni az idősekről, hogy kicsit azért izoláltak meg, talán azért élettani sajátosság is egy kevésbé pörög az agyuk a 2020-as években is. Ezért a rokonságnak, a barátoknak rengeteg szerepe van a családnak, hogy elmondják, hogy igenis van ilyen bűncselekmény, ilyen helyzetben vissza kell hívni az unokát, hogy fel kell hívni a család egyéb tagjait, és egyébként a legfontosabb dolog, hogy legyen egy egészséges gyanakvás, mert hogy mindig azt szoktam mondani, hogy egészséges gyanakvás, még senki nem halt bele.
benne, de hogyha jobban végig gondoljuk, ezek a élethelyzetek nem teljesen megfelelőek a valóságnak, úgyhogy egy kicsi odafigyeléssel meg lehet előzni. Fontosnak tartom elmondani, hogy nagyon sokan úgy viszonyulnak ehhez a kérdéshez, hogy velem ez nem történhet meg. És sokszor néztük a bejátszást is, hogy viccesnek tűnik a helyzet, és azt gondoljuk, hogy ezt ma már úgymond senki nem eszi meg, de időről időre mindig van azért egy-két idős személy, akik elhiszik ezt. Hát nyilvánvalóan azért itt már időnként a demencia is közrejátszik. Igen, ez is benne játszik, de ugye a legfontosabb az... Talán, hogy azt gondolom, hogy a nagyszülők részéről, hogy nekik a szemük fénye az unoka, és bármire hajlandóak. És ezek a személyek, ezek az elkövetők, ezek arra törekszenek, hogy valamilyen módon a bizalmába férkőzzenek a nyugdíjasnak, nyilván az unokán keresztül a legfontosabb, hogy a legegyszerűbb. Amit szeretnék egyébként elmondani még a bűncselekmények kapcsolatban, hogy a 2018-as elkövetői kör, az két személyt sikerült beazonosítani, és egyébként nagyon fontos, hogy ezt a típusú bűncselekményt az sosem egy magányos elkövető valósítsa meg, hanem általában ketten hárman szoktak dolgozni. Hát erre valaki mást küld maga helyett. Így van. Uh-huh. A gyerekek, a fiatalok hogyan viszonyulnak ehhez a fajta felvilágosító, megelőző munkához? Alapvetően nyitottak, tehát ez most az unokázós csalásra is érthető, de alapvetően mindenféle formában nyitottak a prevenciós előadásokra. Nyilván ezt is átélik, meg fel tudják fogni, ez miért fontos számukra is, úgyhogy örömmel fogadták a tapasztalataink szerint. Az új informatikai eszközök megjelenése mennyiben változtat a bűnözőknek a szokásain? Hát ez egy új kihívás, azt tudom mondani. Tehát, hogy amiközben arról beszélünk mindig, hogy a regisztrált bűncselekmények száma országunkban és egyébként Szabolcs-Szatmár-Bereg megyében is évről évre csökken. És itt leginkább ugye alapvetően vagyonelmi bűncselekményről kell beszélni, hiszen ezek vannak a legnagyobb számban, amelyek előfordulnak a megyében. Addig a internethez, illetve úgy általában a kiber bűnözéshez kapcsolódó cselekmények száma viszont nő. Tehát nyitottak a kihívásokra, új módszereket alkalmaznak, a rendőrségnek ennek megfelelően kell hozzáállni, tehát nekünk is nyitottnak kell lenni, és nyilván a tájékoztatás terén ez egy komoly probléma, hogy hogyan tudjuk megszólítani a fiatalokat ebből a szempontból, úgy, hogy ne legyen unalmas, és ugyanakkor tartalmas is legyen az előadásunk. Ha már itt számokkal kezdtük a beszélgetést, Szabolcs megye hol tart az országos átlaghoz, vagy egyéb megyékhez képest? Internetbűnözés tekintetében? Akár, vagy például ez az unokázós csalás. Unokázós csalásban egyébként azt tudni kell, hogy rajtunk kívül még két megye volt, illetve egy Budapest meg Győr-Moson-Sopron megye volt 2018-ban, ami úgymond vitte a prímet sajnos. Ez egy ilyen speciális terület. Tehát Szabolcs megyében is csak Nyíregyházán fordult elő ez a fajta típusú bűncselekmény. Érdekes módon a többi településen vagy más kapitányságokon ezt nem regisztrálták a kollégák. Jellemzően ez inkább nagyobb város. Ez nagyobb városhoz kapcsolódik, igen. Én azt gondolom, hogy a 2018-as adatok alapján, hogy ez elég előkelején voltunk negatív szempontból, ezt most sikerült leküzdenünk, úgyhogy, de fontosnak tartom elmondani, hogy egy is sok, tehát hogy pont egyet több, mint ami kellene, éppen ezért elég komoly munka van emögött. Én azt gondolom, hogy jó eredményt értünk el, de nyilván ezt a tevékenységet, ezt a fajta prevenciót folytatni kell annak érdekében, hogy ez így is maradjon. És nem csak a prevenció, hanem a már megtörtént bűncselekményeknek a felderítése és a bűnösöknek a... Szintén ezt el kell mondjam, hogy van egyfajta szemérmesség az idősek részéről, hogy esetleg nem úgy gondolják, hogy megvalósít egy ilyen bűncselekmény, hogy áldozattá váltak, akkor nem akarják elismerni, hogy azt mondják majd, hogy jó, hülye voltál, nagy, hogy tudtad ezt megenni. Uh-huh. De azért lenne fontos bejelenteni, ha valakivel ilyesmi történt, hogy egyfajta társadalmi felelősségvállalás keretében, hogy a másokkal ne történjék ilyen cselekmény, illetve nyilván azért, hogy a rendőrség felkutassa az elkövetőt, és ezt ugye számoltatni. Itt a megyében milyen arányban sikerül ez a rendőrség? Alapvetően sikerül. Ahogy mondtam, a 2018 volt egy ilyen kiugró számadat, ott a két elkövető, hogy feltételt elkövetőt sikerült elszámoltatni, tehát eddig egészen jók vagyunk. És az egyéb bűncselekmények tekintetében, akár például e-mailben is néha kapunk olyan furcsa üzeneteket, amik azért gyanakvásra adnak okot. Hát azért teljesen más, ez sokkal nehezebb terület, mint az unokázós csalás. Ugye azt kell látni, hogy ezek az e-mailek, amelyeket kapunk, ennek jelentős része azért mondjuk, hogy nem lesz, tehát látenció óriási, nem kerül a rendőrség hatókörébe vagy látókörébe egyáltalán. Nyilván itt arról van szó, hogy valamilyen módon ki akarnak csalni adatokat vagy pénzt a magánszemélyektől.
Nálunk ez annyira nem működik, időről ide előfordul, illetve pont azt kell még kiemelnem, hogy azért lehet bárki áldozat egyébként, mert hogy ezt nem is feltétlenül Magyarországról valósítják meg ezt a bűncselekményt, hanem lehet, hogy valahonnan a világ másik tájékáról küldik az e-mailt. Sokszor ezek az e-mailek egyébként, amelyek valamilyen adatot kérnek, bankszámlaszámot, vagy bankkártyaszámot, vagy egyszerűen csak egy átutalást szeretnének, ezek tört magyarsággal vannak fordítva, jól látható módon nem magyar ember írta őket, meg maga az e-mailnek a szerkesztése is azért az kicsit ilyen magyartalan. Tehát ezek a típusú bűncselekmények, ugye nem mondom bűncselekmények, inkább jogsértő cselekmények esetén sokszor nem számolnak be róla az emberek, hiszen kitörlik az e-mailt és nem foglalkoznak vele. Azok, amelyek a tudomásunkra jutnak, nyilván rendőrség megteszi szükséges intézkedéseket, voltak ebbe is sikereink. Nagyon gyakori, és egy időben különösen gyakori volt, hogy bizonyos nagyobb nyereménnyel kecsegtetve próbáltak meg adatokat, illetve bizonyos előleget kicsalni emberektől. Ez mostanában is működik? Mostanában kevesebb van, de időről idő előfordul. Sajnos az az igazság, hogy azok a személyek, bűncselekmények követők, akik ilyen típusú bűncselekményre vannak specializálódva, ha mondjuk börtönbe kerülnek, aztán ismét szabadlábra kerülnek, akkor valószínűleg ezt fogják majd folytatni. Tehát ezzel is lehet egyfajta összefüggés, időről időről mindig van ilyen. Nyilvánvalóan megint csak az egészséges gyanakvás az nagyon fontos dolog. Elég életszerűtlen, hogy valaki kap egy e-mailt, hogy nyert 500 ezer forintot, de utalnia kell 50 ezer forintot, hogy megkaphassa. Meg egyébként is, akik ilyen fajta tevékenységet folytatnak, tehát ilyen nyereményekkel foglalkoznak, azok így e-mailben nem küldözgetnek e-mailt, tehát kellően fenntartással kell kezelni ezeket a leveleket. Dr. Kovács Attila, köszönjük szépen, hogy ellátott bennünket ezekkel a jó tanácsokkal.